reggelhez kávé, az élethez gospel. Ez ízesít, kellemes hangot hoz fel, ami pont kell. Komoly dolgokat könnyedén, nincsen apró betűs közlemény. Fehéren, feketén, életről magyaráz. Nincs sok jó hír, a valósággal az a gáz. Mindegy, hogy min és mit játszol, ez a Gospel Café, ami tisztán szól. Nagy szeretettel köszöntöm kedves nézőinket ezen a mai csodálatos napon. Én Lencse Balázs vagyok, ennek a mai műsornak az egyik műsorvezető, és műsorvezető társam pedig Graham Tanner vagyok, a Wall életszava egyik munkatársa és misszionárusa, és azért jöttem ide, hogy tolmácsoljak, tehát bocsáss meg, hogyha nem megfelelően tolmácsolok, azért igyekszem érthetően átadni azt, amit mondanak a vendégeink. És igazából nem is mi vagyunk a lényeg, hanem két kedves vendégünk van Albániából. Egy ilyen különleges helyről érkeztek ma hozzánk, Akil és Pano. Róluk azt kell tudni, hogy a Tiranai Egyetemen tanít, és ott professzor, és 27 éve pásztor, amit azt gondolom, hogy nagyon kevesen mondhatnak el Albániáról, és Albániából, fogunk majd erről hallani a mai napon. Linda pedig mérnöknek tanult annak idején, és ők együtt szolgálnak Tirana legnagyobb gyülekezetében. Szeretettel köszöntelek benneteket. So we welcome you guys here. Thank you so much. We are delighted to be in your country, the beautiful Hungary, the amazing Budapest. Of course, we love goulash, but we love much more the people. Nagyon nagy öröm a számunkra, hogy itt tudjunk lenni Magyarországon, és csodás Budapesten, és nagyon szeretünk a gulyást természetesen, de leginkább az embereket szeretünk. The welcoming, the love, and what we see in Hungary, we are going to take it back in Albania. Tehát azt a szeretetet, amit itt kaptunk Magyarországon, és azt a befogadást, amit itt kaptunk, ezt vissza fogjuk vinni magunkkal Albániába. Hungary is being raised as a model recently in the last years. Tehát Magyarország példaképként használtak nagyon sok helyen az elmúlt években. As a good model in this postmodernism era of defending the family. Egy jó példakép a postmodern világra nézve, hogy hogyan kell is bánni a családdal, tehát milyen családközpontú. Defending the freedom of speech and the freedom of faith. Hogy tényleg megvédjük a beszéd szabadságát, a szó szabadságát, meg a hitnek a szabadságát. So we see that in your nation now, it's very obvious that God, family and nation is the trinomial that is important. Azt látjuk ebben az országban, hogy ezt a háromszöget, hogy Isten, a nemzet és a család, ez a háromszög, ez nagyon-nagyon fontos ebben a sorrendben. And we believe that this is the most important trinomial to build a society upon social justice values. És ez a háromszög, de ez a három dolog nagyon-nagyon fontos, hogy építeni tudjuk egy igaz társadalmat, egy szociális, megfelelően szociális igaz társaságot. So we have plenty of many things to take back in Albania, but of course we are going to treasure the new friends, pastors of different churches. Tehát nagyon sok dolgot vissza tudjunk magunkkal vinni Albániába, de leginkább azokat a kapcsolatokat, amiket itt alakítottunk ki pásztorokkal, barátokkal. And to see how them and their families are doing the work of the Lord here in this land, it gives more joy to our hearts. És öröm számunkra, amikor azt látjuk azt a munkát, amit itt folyik Magyarországon a pásztorok között, és tényleg nagyon nagy öröm és lelkesedés ad a számunkra, és ezzel megyünk vissza. Budapest, actually, we traveled last night, and it was the first time for me to see Budapest in the evening. And it's like a fairy tale. I love it. Tehát tegnap este volt alkalmunk utazni Pesten, és az volt az első alkalmam, amikor láttam vagy este a város, és tényleg olyan, mint egy mesekönyv. Tehát gyönyörű. And another thing that I love from Budapest is there are many children that we see on the street, and it's beautiful to see that. És egy dolgot, amit nagyon szeretek, az, hogy látok sok gyereket az utcán, és ez nagyon-nagyon szép ezt látni, nagyon király. And we see happy children.
És boldog gyerekeket látunk. This is what brings joy to our hearts. És ez örömet hoz a szívünkbe. Children that are being taken care by their teachers. Tehát tanárok, akik odafigyelnek a gyerekekre. And they are embraced by their love and the love of their parents. És érzik és tapasztalják a szeretetet a családjuktól. Of course, we are not idolizing your society. Persze nem bálványként emlegetjük ezt a magyar társadalmat. Because in every society in the world there are problems. Mert minden egyes társadalomban vannak problémák. But we want to underline everything that we already shared. De szeretnénk kiemelni azokat a dolgokat, amiket láttunk, ami jó volt. And to promote this in our country, back in Albania, as a good model to follow. És szeretnénk ezt átadni embereknek Albániában, hogy igen, ezt látunk Magyarországon, és milyen jó példa, amit követhetjük. Ha jól tudom, egy olyan konferenciára érkeztek, ami pont a családvédelemről szól, és ahol pont ma a miniszterelnök úr is, Orbán Viktor felszólalt, és az amerikai szenátusból is volt egy képviselő. Elmondanák nekünk azt, hogy miért tartják fontosnak ezt, hogy itt legyenek? So if I understand correctly, you guys just came from a conference about family protection and child protection, where the Prime Minister Orbán Viktor also spoke, and there was also a representative from the U.S. Senate as well. Can you tell us in a few words why you think that this is important to talk about family protection and child protection? Back in Albania, we have founded and we are running the only family coalition in existence. Tehát Albániában megalapítottuk az országban az egyetlen létező gyerek meg családvédelmi alapítványt. It has not been easy to form this coalition. Tehát nem volt könnyű ezt az alapítványt létrehozni. Because we live in a society that is promoting the liberty and the freedom without confines. Mert egy olyan társadalomban élünk, amikor a szabadságot hirdetti korlátok nélkül, tehát korlátlan szabadságot hirdetti. Albania as a country is trying the best to enter in EU. Tehát Albánia, mint ország, próbálja belépni az EU-ba. But it looks like EU has a higher demands that many Albanians are prepared to fulfill in order to get into EU. Regarding family and Absolutely. Tehát és az EU, tehát az Uniónak olyan elvárásai vannak a családra nézve, amik nem feltétlenül hagyományosak, és nagyon sok albán ember hajlandó ezeket elfogadni ahhoz, hogy be tudjon lépni az Unióba. Only a few weeks ago, Albanian government, the socialist government of Albania, withdrew from the parliament 4 project laws that they were intending to change in our parliament. Tehát 4 weeks They took back, yes. De 4 héttel ezelőtt 4 törvényt von vissza az albán kormány, amit szeretett volna változtatni, csak azért, mert szeretne az Európai Unióba bekerülni. Laws such as redefining the marriage. Olyan törvények, ami a házasságról szólt, hogy újra definiáljunk a házasságot. Adoption of the children. Az örökbefogadás, tehát a gyerekekről való örökbefogadás. Things that we as Albanians, we don't share the same values and the same ethical, moral values. So our coalition, family coalition, we had to do a lot of advocacy that these laws would not be voted in our parliament. És amúgy nagyon király, mert az albánok általában nem értenek egyet sokszor az Unióval, és a mi alapítványunk nagyon sok munkát tett bele azért, hogy ezek a törvények nem menjenek át a parlamenten, és hogy visszatudják. Finally, we had to gather together people from different religious groups, people from the academical world, people from the vice broad society, and establish a family convention. És különböző felekezetekből, meg akadémiai
intézetekből összehoztunk egy csoportot, aki ebbe segített. So without knowing, it was created naturally, in a natural way, a civic movement, a new movement. Tehát egy civil, úgy mondjuk mozgalmat teremtettük tudat alatt is ezzel. A new movement that said, we love the father and the mother. Tehát egy olyan mozgalmat teremtettük, vagy hoztunk létre, ami azt mondta, hogy igen, szerettük az apa és az anyát. We will defend the family. És meg fogjuk védeni a családot. The Judeo-Christian values. A judeo-keresztény értékeket. Our traditional values. A mi keresztény értékrendet meg We will fogjuk protect védeni. the children of this and the next generation. Meg fogjuk védeni a mostani generációnak a gyerekét, meg a következőit is. We won't allow anyone to teach the gender identity teachings to our children except the parents. Nem fogjuk engedni a genderről, a különböző nemekről szóló tanításokat, csak is a szülő joga, hogy ezt megtanítsa a gyerekeknek. And the most important thing És a legfontosabb dolog was the standing for defending the freedom of speech and the freedom of faith. Hogy a szószabadságot meg tudtunk őrizni, meg azt, hogy ki tudtunk állni a hit szabadsága mellett. At the end of this convention, we signed a resolution. Ez után, a konferencia után aláírtuk egy okmányt. Of course, Christians all over the country, they've been praying. Tehát a keresztények Albániában országszerte imádkoztak ez alatt a konferencia alatt. And almost 1 week, 10 days later, this convention, és 10 nappal később the government withdrew the project laws from the parliament. pedig Albániában azokat a törvényeket, az a 4 törvényt, amit szerették volna érvénybe hozni, visszavontak, és emiatt meg tudtunk védeni a This was a very családot. important step for our coalition, and I believe for all in the entire Albanian society. És ez egy nagyon fontos lépés volt az alapítványunk számára, az, hogy ezt el tudtunk élni, és illetve egész Albánia számára. Ez egy nagyon fontos lépés Of volt. course, we are here to attend the CPAC conference. És azért voltunk itt Magyarországon, hogy ezt a CEPA konferencián részt vegyük. We heard your Prime Minister, senators from the United States, and people that are on the first line defending the family. És hallottuk a miniszterelnök, Orbán Viktor, ahogyan megszólalt, meg az Amerikában lévő szenátus, meg azokat, akik az első vonalon vannak, és megvédik a családot. We feel that we have been enriched, és sokkal gazdagabban megyünk haza, strengthened, erősebb. and in the meantime we are very happy that we see that your government, it is few steps further than many other countries in Europe. Tehát lélekben gazdagabban megyünk haza, boldogabb, és tényleg nagyon jó látni azt, hogy a magyar kormány nagyon sok európai kormánynál előrébb tart a család kérdésében, meg hit kérdésében. Men, pastors and countries that share similar values Nagyon sok pásztor, meg férfi, aki hasonló értékrendet képvisel, they have been separated from each other. Tehát el vannak választva egymástól. We have been like small islands in the middle of the ocean. Tehát úgy érzünk magunkat sokszor, mint hogyha szigeten lennék az óceán keles közepén. Now we understand and that the importance of coming together, being together. És most érzük ennek a fontosságot, hogy együtt legyünk, hogy ezek a pásztorok összegyűjjenek. Empowering each other. Tehát hogy bátorítjuk egymást. Because this is the battle for life. Mert ez a csata az életünkre nézve. This is the battle for the future. Az a jövő csatája. The battle for the family and the battle for the children. A csatája a családért, meg a We believe gyerekekért. that God sent us in the due time, in the right time. És ezért harcolunk, és bízunk benne, hogy Isten időzítése, hogy most itt legyünk Magyarországon. We believe that who has the children has the future. Who educates the children has got the future. Mi azt valljuk, és azt hiszük, hogy aki tanítja a gyerekeket, azt tartja a jövőt a kezükbe.
And we need to take care of the well-being of our children. És meg kell védjük, gondoskodni kell a gyerekeink jövőjéről. And when I say our children, I don't mean just our own children, but I mean the children in our nation. És amikor azt mondja, hogy gyerekeink, akkor nem csak a saját gyerekeimről van szó, hanem a nemzetünknek a gyerekeiről van szó. We need to think what is best for them. Tehát gondolkozni kell azon, hogy mi a legjobb a számukra. And we need to stand firm for their future. És ki kell állni, és meg kell védeni az ő jövőjét. So in one sentence, we need to put them before us. Tehát egy mondatban őket kell előtérbe hozni, nem mi, előre hozni magunk helyett. The interest of the children is higher than any agenda. A gyereknek az érdekei sokkal fontosabb, mint bármilyen mozgalom, vagy bármilyen célom az életemben. The task is great, so may God, help us and strengthen us to stand in the gap. Tehát a feladat nagy, tehát Isten erősítsen meg bennünket, hogy ki tudjunk állni emellett. Nagyon köszönöm, ez egy fantasztikus, tartalmas és jó válasz volt. Thank you, this was a great answer and full of meaning. De egy gondolat úgy megragad bennem menet közben, mégpedig az, hogy ha Albániára gondolunk, akkor mi magyarok, akkor néhány dolog eszünkbe jut. So there was one thought that really caught my attention. Us Hungarians, when we think about Albania, we think of normally one thing. De az semmiképpen nem, hogy liberális ország lenne. But we don't think that it would be a liberal country at all. Azt tudjuk, hogy a fele az embereknek muszlim, a másik fele pedig keresztény. We know that half the country is Muslim and the other half is Christian. More than half actually is Muslim. 72% is Muslim. Muslim, yes. Tehát 72% a muszlim. 16% is Roman Catholic. 16% a római katolikus. 6% is Christian Orthodox. 6% ortodox keresztény. 0.5% és 0,5% evangelicals, including here all denominations. Evangéliumi keresztény, tehát minden felekezetre nézve. So it's not a liberal country, no. Igen. Nem egy liberális. But this agenda is being pushed on our nation. Tehát nem egy liberális ország, de ez a fajta gondolkodás, tehát a liberális gondolkodás, az nagyon sok nyomást helyeznek az országra, hogy ezt elfogadjuk. And God has raised us as a voice in that nation, because most of the people are not very comfortable to talk. Some of them are afraid to talk about things that they don't agree. És Isten használ bennünket, mint eszköz, mint egy hang, hogy kiáltjuk, mert nagyon sok ember abban az országban fél attól, hogy olyan dolgokról beszéljenek, amikkel nem értenek egyet. Let me put it in this way. For 50 years we were ruled by communism. Hadd mondjam így, tehát 50 évig a kommunizmus alatt éltünk. And communism in Albania was the most severe communism in the entire Eastern Bloc. És ez a fajta kommunizmus a legerősebb, meg legdurvább kommunizmus volt az egész keleti blokkban. Perhaps practicing Christianity here during communism was maybe limited somehow. Tehát lehet, hogy itt, amikor az emberek kereszténységet gyakoroltak itt Magyarországon, akkor korlátozott volt valamilyen szinten. Other countries like Romania, Bulgaria, Czech Republic, Slovenia, Yugoslavia, they had some limitations on the practice of their faith. És szinte Csehországban, Jugoszláviában, Romániában, Szlovéniában ezeket korlátozottak lehetőségük. But the communists in Albania, they wanted to establish the paradise on the earth. Tehát korlátozottak voltak egy lehetőségek kereszténységre nézve, de Albániában egy paradicsomot akartak létrehozni itt a földön. The Laboring Party, which was basically the Communist Party, a munkáspárt, tehát a kommunizmus párt, that was led by our dictator Enver Hoxha. Tehát Enver Hoxha vezette az ottani diktátor. They decided to stop a religion and the practice of a religion by a decree in our constitution.
Tehát teljesen megtiltottak a vallásnak a gyakorlását. So in 1968, in the Albanian constitution, it was written, Tehát az alapokmányban 1968-ban ez volt írva. the people of Albania don't believe in God. Tehát az albán nép nem hisz Istenben. God doesn't exist. Isten nem létezik. All the church buildings, the mosques, they were wiped off, pulled down. Az összes templom, az összes mecset nem létezett, tehát tönkretették. Some of them were kept as buildings, but inside they were established atheist museums. De azokat az épületeket, amiket nem pusztítottak el, ateista múzeummal váltak. Sport centers. Tehát ilyen sportközpontok. The Bible was declared enemy of the state. Tehát a Biblia az állam ellensége volt. Didn't exist in our culture, the Bible. Tehát nem is létezett a Biblia kultúránkban. Only in 1991 Albania became open. És akkor 91-ben Albánia nyitott a világ fele. So now we are experiencing, after 30 years after the fall of communism, we are experiencing a rise of the neo-Marxism. És most 30 évvel később tapasztaljuk azt, hogy a neo-marxism, vagy marxizmus, az most már egyre népszerűbb. Mass media is controlled. Tehát a média az irányított a kormány alatt. The so-called civic organizations, they are controlled by one man. Tehát ezek a civil szervezetek egy ember irányítja. And in the time of relativism, és most, hogy minden relatív, tehát a relativizmus idejében, it is a heroic act to speak the truth. Tehát nagyon egy hősi dolog az igazságot kimondani. We love the people. Nagyon szeretjük az embereket. We love everyone. Nagyon szeretjük mindenkit. We love the heterosexuals and we love LGBT people. We love the homosexuals. Szeretjük a homoszexuális embereket, meg a heteroszexuális embereket is. But you know what? De tudjátok mi? There is an old saying from the Aristotle, the great Greek philosopher. Arisztoteles ezt mondta egy régi mondásban. He said, A következőt mondta. I love Plato. Nagyon szeretem Plátót. Plato was his teacher. Plátó volt a tanára, a mentora. But more I love the truth. De az igazságot szeretem jobban. So we love the people. Nagyon szeretjük az embereket, But we love the truth. de az igazságot jobban szeretjük. For us, the truth is one person. És nálunk az igazság ez egy embert jelent. The inhabitant of the truth is the Jesus Christ, the person himself. És ez nem más, mint Jézus Krisztus. His word. Az ő igéje. So we believe that just loving the people without sharing with them the truth, Tehát hiszük azt, hogyha csak szeretjük az embereket, és nem osszuk meg az igazságot, it's blindness. akkor igazából vakok vagyunk. It's naivety, being naive. És naívak vagyunk, hogyha ezt tesszük. In this time, in the relativism, És most ebben a relatív világban, sharing the truth, speaking the truth, it is not easy. amikor beszéljük az igazságot, amikor igazat kimondjuk, akkor ez nem könnyű. Because people will call you fanatic. Mert emberek azt mondják, hogy ti hülyék vagytok. Homophobe. Tehát homofób. Hater. Tehát gyűlölő. But, you know, if we are owing someone something, as Paul the Apostle said, De hogyha tartozunk valakinek, we owe them the love of God. akkor tartozunk nekik Isten szeretetének. But God's love goes together with the truth. De Isten szeretete együtt párosul az igazsággal. This is what we believe. És ezt hisszük. Amen. Úgy tudom, hogy ez miatt lesz is egy harcuk, hogy rákérdeztek náluk ezekre a dolgokra már nyilvánosan, hogy tudna erről mesélni, hogy mi az a helyzet, amiben most benne vannak, az a folyamat, amiben úgy néz ki, hogy Isten győztesen fogja őket kihozni.
And you talked about this battle that you guys are in Albania and this service. So how do you see how God's going to bring you out of that, or like give you victory in what your service is in Albania right now? You are talking about the court that we are involved, right? Or Tehát a gyerekvédelemre nézve, ez az egész harc. Okay. Yeah, so talking about family protection and this whole everything that you're experiencing in Albania, how do you think that God is going to bring you out of this victoriously? Actually, this is a long battle. We don't believe that this is a long fight, actually. It's not just a battle. Tehát ez nem csak egy csata, hanem ez egy harc. We won a battle, but the fight goes on, or the war goes on. Pillanatra álljunk meg a haját a hölgynek a mikrofonhoz együtt, és utána folytatjuk előre. You don't listen to, you don't hear me? Or? Okay. Yeah. Okay, and so then we're going to start from the beginning of the question. How do you understand the Hungary? I don't know. Microphone. He said microphone. I didn't hear. Okay, So language. God said this. I didn't hear the microphone. God translate no. for it. Yeah. so can you start from the beginning of your answer? Yes. Okay. We are on? Yes. Okay. So starting about the... Actually, we don't believe that this is a short time battle. Tehát nem hiszük abban, hogy ez egy rövid távú csata, But this is a long fight. hanem egy hosszú harcról. We won a battle. Tehát győztünk egy csatát, tehát megnyertük egy csatát, Our government withdrew from the law proposals, abban, hogy a kormány visszavonta ezt a 4 törvényt, but we are sure that they will try again. de biztosak vagyunk abban, hogy újra megpróbálkoznak. And there is a lot of money that is being poured towards these agendas. És nagyon sok pénz öntik bele ezekben az elvekbe, gondolatokba. We stand for the truth and for the gospel. És kiállunk az igazság, meg az evangélium mellett. We need to be the voice that is raised for the ones that don't have voice. És hangot kell adni azoknak, akiknek nincsen hangjuk. Tehát nekünk kell kiállni és az igazságot mondani. And our hope is fully in God. És a reménységünk teljesen Isten személyébe találjuk meg. He will guide us step by step. Ő az, aki vezet bennünket lépésről lépésre. Like he has done it so far. És ő eddig is megtette. Úgy tudom, hogy kapott Akil egy nagyon komoly kitüntetést. So I heard that you received a very important decoration from the Prime Minister, the President of Albania. Amihez először is gratulálni szeretnék. And I would like to congratulate you on that. Thank you. A legkisebb lányomnak mondtam, hogy ismerek egy valódi lovagot. I told my youngest daughter that I know a knight in person. I know a real knight. És el is mondtam az óvodába a többieknek, I don't have a horse. hogy egy lovak jön hozzánk I vacsorra. don't have a horse though. No horse. Nincsen lovam. De kitüntetése van. But you have a decoration. And he said that he told the whole Kicsit meséljen kindergarten. erről a kitüntetésről. Can you talk a little bit about the decoration, about Well, what it means? It's a decoration on my 30th year of ministry as a pastor, as a public figure in Albania. It is, I guess, a reward for our work as a couple together, although I'm being decorated, but it's only my name mentioned, Linda. It's, you know, the backbone of what is happening, you know, and we are together ministering and we are together working. Tehát igazából az a kitüntetés az arról szólt, hogy közszereplőként ez egy most a 30. évforduló annak, hogy kezdtem szolgálni, és bár én személyesen kaptam a kitüntetést, hiszem, hogy Linda és én együtt közösen kaptunk ezt a kitüntetést, mert nélküle ez nem menne ez az egész, mert együtt szolgálunk, mint pár. It brings joy to us. És nagy örömet hoz nekünk. Not because we are selected among everybody else. És nem azért, mert ki lettünk választva sok ember között azért a Not because kitüntetésért. we are being honored in the eyes of all the Albanian people. Nem azért, mert az állam kiválasztott bennünket, But because the work that we are doing on defending the family is recognized. hanem azért, mert a munkát, amit csinálunk,
család védelme, meg a gyerekek védelme érdekében azt látják az emberek, és észreveszik. The need to defend these values that for us and our community are precious is acknowledged. Tehát az, hogy emberek látják ennek az egésznek a szükségét, meg észreveszik, és kitüntettek ezért. Tehát ez a fontos, hogy ők is látják, hogy mennyire fontos. The title is one of the highest title in Albania. Tehát azt a kitüntetést, amit kaptam, az egyik legmagasabb egész Albániában. A Knight of Skanderbeg's Order. Tehát egy lovag Skanderbeg rendjéről. Today I heard that the statue of George Castrioti Skanderbeg is 1 year ago was placed in your park in Budapest. Tehát most hallottam ma, hogy egy évvel ezelőtt felavattak egy szobrot a Skanderbeg révén egy egyik budapesti parkban. During the 15th century, he established alliance forces to protect Europe from the invasion of the Ottomans. Tehát a 15. században egy szövetséget hozott létre sok európai emberrel, hogy megvédje Európát az ottoman vagy a törököktől. In him we are tracking back even our relations as Albania and Hungary. Tehát ő benne látjuk azt, hogy van múltjuk az albán és a magyar népek között. Because he was, we believe, cooperating with King Hunyadi, the king of Hungary, mert Hunyadi Jánossal létrehozott egy szövetséget, to defend Europe as a Christian continent. Hogy megvédje Európát, mint keresztény kontinens. So for 25 years, George Skanderbeg was unbeatable in Albania. Tehát 25 évig Skanderbeg Albánián belül verhetetlen volt. In 1444, he established a covenant among divided princes. 1444-ben összehozott egy szövetséget, Covenant. Szövetséget with princes, right? Tehát a királynak a fia az, hogy hívják? Herceg, köszönöm, nem jutott eszembe. Igen, tehát a hercegekkel hozott létre ezt a szövetséget. He was a son of a prince in Albania, and he was taken by the Ottoman army when he was very young, 3-4 years old. Tehát Skanderbeg egy hercegnek a fia volt, és az albán hadsereg ez elvitte, amikor 3-4 éves volt. He was educated and he was raised at the best universities and schools in Istanbul. Tehát felnevelték, tanítottak a legjobb egyetemekben, a legjobb iskolákban Albániában. He became one of the two greatest generals in the Ottoman army. Bocsánat, Törökországban, Isztambulban, és ő lett az egyik legnagyobb vezére az ottoman hadseregben, tehát a török hadseregben. And the Sultan Murat, sent him with a huge army, about 300,000 people, to come and fight against the King Hunyadi in Hungary. És az egyik szultán Murat elküldte őt, Skanderbeg, hogy jöjjön Magyarországra és harcoljon Hunyadi ellen. But before that battle would take place here, de mielőtt megtörtént volna ez a csata, George Castrioti Skanderbeg, he left the army as a general. Skanderbeg ott hagyta a hadseregét. He took 300 soldiers, the most faithful soldiers. És 300 a leghűbb katonájából elvitte. 300 katonát. He went back in Albania. Visszament Albániába. And he went to his father's castle. És elment az apukájának a kastélyához. That was invaded by the Ottomans. Amit a törökök he took his father's castle back. És visszafogta, vagy visszanyerte az apukájának a várát. And then from that point on, he understood what maybe a larger group among us today, evangelical leaders, we still don't understand. És attól a ponttól kezdve megértette azt, ami nagyon sokat ma mi evangelikus vezetőként sokszor nem fogjuk fel. If we stay divided,
hogyha szétválasztva vagyunk, hogyha egy idő próbáljunk harcolni, we are easily beaten. akkor nagyon könnyen elvernek bennünket, levernek bennünket. We need to come together De hogyha összejövünk, hogyha egység van köztünk, and stay together, hogyha egyek vagyunk, és együtt maradunk, like our hero, national hero. mint Skanderbeg, akkor nagyon-nagyon nehezen levernek bennünket. He was called an athlete of Christ Úgy hívtak, hogy Krisztus sportolója, vagy Krisztus átlétája. by the Pope És a pápa mondta ezt in volna, the 15th century. a 15. században. So I have been qualified to be one of his knights. És most már én lettem az egyik lovagja. So this is the order that I have received from our president. És ezt a kitüntetést kaptam az ottani elnöktől. It encourages me to continue the work that I'm doing in defending the values and the family. És ez bátorít engem, meg egy löketet ad abban, hogy folytassam ezt a munkát a családok védelmébe. And we hope that God will use this title for this matter that we are standing for. És reméljük, hogy Isten felhasználja ezt a kitüntetést abban, hogy jobban menjen ez a munka, amit folytatjuk Albániában. We believe that God raises people in particular times. Hiszük abban, hogy Isten felneveli embereket, meg úgy mondjuk a színpadra hozza őket bizonyos időkben. We read the Old Testament of the Bible, Olvasunk az Ószövetségben, and it is not difficult to identify individuals, hogy voltak személyek, perhaps unknown people, talán ismeretlen emberek voltak, nobodies in the eyes of the world, tehát senkik a világ szemébe, as people that he is drawing near to his heart. akik Isten követték, meg Isten közelebb vonza őket, People like Esther, mint Eszter. that the Lord has chosen her for such a time as Mert that. Isten kiválasztotta őt egy kirendelt időben. So we believe that God has called us, És hiszünk azt, hogy Isten ezért hívott el bennünket is. and he have driven us near to his heart, És közelebb hozott az ő szívéhez. and of course he had saved us. És megmentett minket. He brought us in his family. Tehát az ő családjának a tagjai vagyunk. He gave us identity. És adott nekünk identitást. He has been watching over us all our life, És gondot visel rólunk az egész életünk során. building our faith, Építi a hitünket. and he had raised us for such a time as this. És azért választott ki bennünket ebben az időben, hogy ezt a munkát folytassuk. And I believe that the Lord is doing the same thing here in Hungary, És hiszem én ezt, hogy Isten Magyarországon ugyanezt teszi. with you, Pastor, and your colleagues, A pásztorokkal, és with your colleagues, other a pastors, kollégakkal, with your Prime Minister, a miniszterelnöketekkel, perhaps with people that are listening or watching this interview. és lehet, hogy olyan embereket fog felhasználni, akik épp nézik ezt az adást. And perhaps they are hearing a whisper, the whisper of the Holy Spirit inside of their heart, És lehet, hogy érzik azt, hogy Isten szól hozzájuk, that God has chosen them. hogy Isten kiválasztott őket. So we believe that we are not an accident, És hiszünk azt, hogy nincsenek véletlenek, but we have been created fearfully and wonderfully made by His hands, hanem Isten teremtette minket az ő képmására, tökéletesen, for a high purpose. az ő céljára, egy magas céljára. Somebody said, Valaki ezt mondta egyszer. these two are the most important things of life. Tehát két dolog a legfontosabb az életben. The day that you are born Az a nap, amikor megszülettél, and the day that you understood why. és az a nap, amikor megértetted, hogy miért. For us, without Christ, Nekünk, Krisztus nélkül, understanding why we are existing, hogy megértsük, hogy miért létezünk, it would have never been possible. az lehetetlen Krisztus nélkül ezt felfogni azt, hogy miért vagyunk itt. It is because of Him that we live. De ő miatt élünk az életünket. We breathe and we exist. Ő neki, ő érte.
So even the decoration, we bring before Him. Tehát ezt a kitüntetést, amit kaptam, és ezt hozunk Isten elé, mert ez is az ő munkája. And we give to Him the glory and the honor. És adjuk neki a dicsőséget. Köszönöm. Az utolsó kérdésem lesz. My last question. Okay. Megismertük őket már úgy, mint pásztort és feleségét. So we gotten to know you guys as pastor and the wife of the pastor. Megismertük őket, mint ilyen jogi aktivistákat, akik harcolnak a családvédelemért. And we've got to know you guys as lawful activists who are fighting for family. De most úgy szólnák hozzájuk, mint szülőkhöz. And now I would like to talk to you as parents. Hogyha javasolhatnának valamit a magyar szülőknek, hogy mit tegyenek, hogyan gondolkozzanak és hogyan álljanak hozzá a gyerekeikhez, akkor mit tennének, mit javasolnának? If you could give a piece of advice to Hungarian parents about how they should stand and how they should deal with their kids, and a piece of advice, what would that be? I'll just say maybe a couple of sentences, but I would leave more Linda here in this place, in this platform of speech, of talk, because I mean she's an expert. Okay. Tehát csak egy pár szót fogom mondani ezzel kapcsolatban, de inkább Lindának átadom a szót, mert ő tényleg egy mester ebben. She has been a great wife and a fantastic mother. Tehát egy nagyon jó feleség és fantasztikus anya. We are so blessed. I mean, to the Hungarian brothers and husbands. Tehát a magyar férfiaknak, meg férjeknek I might say only this. a következőt mondanám. If you want to do a good, I mean, if you have ever thought of giving a real gift to your children. Ha szeretnél, hogyha gondolkodtál azon, hogy ez egy jó ajándékot szeretnél adni a gyerekednek, It is only one thing. akkor csak egy ajándékot kell adni. It is not wealth. Nem a gazdaság, It is not properties, heritage. tehát nem a Housing, cars. Nem egy jó ház, nem egy jó kocsi. We as Albanians, because we have been living in the past with minimum, very little. Tehát az albánok a múltban az egy nagyon kevés dolgunk volt, tehát nem voltunk túlságosan gazdagok. Normally we have a dream. Akkor volt egy álmunk. We want to leave our children. Tehát a gyerekeinknek akarjunk adni a house, egy házat, money in the bank. tehát pénz. But you know what? The largest gift, the greatest gift ever. De a legnagyobb ajándék, amit valaha tudnál adni a gyerekednek. And of course here I'm not talking about sharing the faith and the word of God, Christianity, because this is it. És itt nem beszélek a hitről meg a kereszténységről, bár az a legfontosabb, én másról beszélek. Was the successful parenting. Yeah. Tehát a kérdés a gyereknevelésre vonatkozott. Tehát. So the greatest gift that you can do to your child is loving his mother. Tehát a legnagyobb ajándék, amit valaha adhatsz, az, hogy szeresd a feleségedet, szeresd az ő anyját. Loving in a way that it is meaningful to them. Szeres egy tartalmas módon, egy olyan módon, ahol ők is láthatják. Honoring always your wife in the front of your children. Tiszteld a feleségedet a gyereked előtt. For mothers. És az anyáknak én a következőt mondanám. I know that it's not easy to raise children. Tudom, hogy nem könnyű gyerekeket felnevelni. But it's not impossible. De nem lehetetlen. What we have done as a couple. De azt, amit csináltunk párként. We have been very open with our children. Nagyon nyitottak voltak és őszintek voltunk a gyerekeinkkel. We have not lied to them. Tehát nem hazudtunk nekik soha. Not given them everything that they wanted. Tehát nem adtunk nekik mindent, amit szerették volna. They didn't have everything like in material meaning. Tehát így anyagi dolgokról beszélek, tehát kézzelfogható dolgokat. But they had our time. De kaptak az időnkből, tehát az időt adtunk nekik. They had our unconditional love. Feltétel nélküli szeretet adtunk nekik. And we raised them with Christ in the center. És Krisztus volt a központban a nevelésünk során. Tehát amikor felneveltük őket, akkor Krisztus mindig
is a központban volt. And we have prayed for them a lot. És imádkozunk értük, és imádkoztunk értük nagyon sokat. And of course, I mean, a father has always to be a father. És az apuka mindig is apukának kell, hogy legyen. A father is a man. Egy apuka egy férfi. And in our home, we have always been sharing with our children healthy discipline. És mindig beszéltünk az egészséges fegyelemről. As Linda said already, sharing time with them. Tehát úgy meg kell osztani az időnkből. And perhaps something that you have never heard before. És lehet, hogy ezt nem hallottatok meg. You need to give causes to your children. Tehát okokat, megfelelő okokat kell adni a gyerekeidnek. I remember when our daughter was very little, 4 years of age, 5 years of age, and our son was only 2. Emlékszem, hogy amikor a lányom csak 5 éves volt, és a fiam 2 éves. They didn't want to eat, and they were, giving us a difficult time in the house. Nem akartak enni, és nem fogadtak szót annyira könnyen. And Linda said, well, okay, you don't want to eat, let's go somewhere. I would like to bring you somewhere. És Linda azt mondta neki, oké, és nem szeretnétek enni, akkor gyere velem, el szeretnénk hozni titeket valahova. We went in the car. És bejöttek a kocsiba. And we started a short journey. És egy rövid utat tettünk meg. They thought that we were bringing them by the playground. When the kids they play. És azt hitték a gyerekek, hogy a játszótérre fogjuk őket vinni. But instead of bringing them there, we brought them in the poorest of the poor area in our city. Tehát ahelyett a legszegényebb negyedbe vittük őket. Few families there, like they were living without anything. Tehát ott volt pár család, akinek semmiük se volt. In huts and shelters covered by plastic, sheets. Tehát kisebb lakásokban, és nem is lakásokban, hanem voltak fóliasátrak. I didn't talk to them at all. I said, let's go and visit some other children your age. És nem mondtam nekik semmit, csak azt mondtam nekik, hogy menjünk és látogassunk meg pár gyereket, akik szinte egyidősek veletek. It was winter time, they were without shoes. Tehát tél volt, és nem volt cipőjük. And very, thin clothes. És lyukas volt a ruhájuk, meg nagyon vékony. Without anything to eat. És nem volt kajájuk. We went inside of their homes. Bementünk a kis lakásukba, vagy a sátrakba. And gave them a couple of toys from the toys of our children. És adtunk nekik egy pár játékot, tehát a gyerekeimnek a játékából odaadtunk nekik. And some food. És egy kis kaját. And went back in the car. És akkor újra bejöttünk kocsiba. And our children, even though they were little. És a gyerekeink, bár csak kicsi voltak. They were silent. Nagyon nagy csendben voltak. They were thinking. Because the poverty and what they saw there, it really struck them. Mert azt a szegénységet megfogta őket, elgondolkodtak azon, amit épp az előbb láttak. So there were no more complaints during the time of meals. Tehát étkezés közben már soha többet nem panaszkodtak. And our children have been with us in every ministry. But hold on. But what happened was that they were collecting all the toys in the house. Tehát your kids? Yeah. After this story. Ezután, miután hazajöttünk, a gyerekeim összeszedték az összes játékot. All the pencils and all the books. Tehát minden egyes könyvet, minden egyes ceruzát, shoes, socks, cipőt, zoknit, téli ruhát. And we went like, what you doing? És megkérdeztük, hogy mit csináltok? And our daughter was like, Daddy, would you bring us back? És a lányom, aki 4 éves volt, azt mondja, apu, vissza bennünket. I fill this big bags with everything that I have, and I want to share it with them. Tehát összeszedtem mindenemet ebben egy kis szatyorba, és szeretném adni ezeknek a gyerekeknek. So she was only 5, and next day we went together with our children. És 5 éves volt csak, és a következő nap elmentük a gyerekekkel együtt. Their toys and their socks and their shoes and everything with unappreciated children.
underprivileged children in our És society. odaadtak ezeket a játékokat, ezeket a ruhákat, ezeknek a gyerekeknek, akiknek semmiük se volt. But God used this moment De Isten felhasználta ezt a pillanatot, to bring in our eyes hogy lássuk, hogy észrevegyük azt, the most underprivileged in our society. hogy a legnagyobb kiközösített, a legnagyobb hátrányos helyzetű gyerekeket a mi országunkban akkor láttunk meg. So from that moment we started a program of teaching these children, feeding these children, clothing them. Tehát emiatt a kis történet miatt kezdtünk egy olyan alapítványt, ahova kezdtünk tanítani ezeket a gyerekeket, ruhát adtunk nekik. It's 20 years past now. És már ez 20 évvel ezelőtt történt. Our daughter is a married woman. És a lányuk már házas. And our son, he's a handsome young man. És a fiank egy nagyon jóképű fiatal ember. And they are contributing. És most már adnak és segítenek ebben. With their finances, with their time, with their everything, with their friends. Tehát az anyagaikkal, az idejükkel, a barátokkal ebben a munkában segítenek. This program is on for 20 years. Ez a program már 20 éve működik. Every day. Minden egyes nap. So giving your children causes. Te ad a gyerekeidnek okokat arra, hogy szolgáljanak. Let them feel appreciated. Érezzék azt, hogy tisztelve vannak, meg szeretve vannak. Help them to dream. Segíts őket álmodni. Big dream and possible dreams. Tehát nagy álmok és érhető álmok. They can be important, if I can use the word players in the fontos szerepet játszhatnak a világban, hogy így mondhatnak. Fulfilling the missed part in the puzzle. Tehát betölthetik ezt a hiányzó puzzle darabot. And be real. Be real. Be honest and be real. Be real. Okay, tehát és légy valós velük, tehát légy őszinte velük. Because sometimes we teach them more with our deeds than what we teach them with our words. Mert nagyon sokszor a cselekedeteinket többet tanítjuk őket, mint a szavainkkal. So the faith that you are, the teachings that you are teaching others, it's important to leave them in the house. Tehát azt, amit tanítasz nekik, és a cselekedetétel fontos, hogy ezt is lássak, és ott maradjunk fel. Kedves nézőink, le kell, hogy zárjuk ezt a csodálatos beszélgetést. Azt gondolom, hogy olyan gondolatokat hallottunk, amik meghatározóak lehetnek a jövőnkkel szempontjából is, és köszönöm Akilnak és Linda Pánónak, hogy itt voltak ma közöttünk. Thank you guys for being here with us today. Fantasztikusak voltak ezek a gondolatok, amiket hallottunk tőlük. These thoughts that you shared with us were fantastic. És kívánom nekik, hogy ez a harc, amit értünk is vívnak az emberekért. And we pray that this fight that you're fighting for people and for us as well. Az Isten által legyen sikeres. That with God's help that this will be successful. A nézőknek is mondom, hogy Lindáig folyamatosan küldik nekem is a hírleveleket, és van miért imádkozni értük, van miért közbejárni őket a mennyei atyához, úgyhogy ezt is meg lehet tenni. Köszönjük, hogy velünk voltak, és kívánjuk mindenkire Isten áldását.